A másodosztályú Soroksár kiütötte a Magyar Kupából az NB1-es Puskás Akadémiát, ezzel bejutott a sorozat elődöntőjébe. Lipcsei Péter csapata két 1-1-es döntetlent követően 11-es párbajban verte a Felcsúti együttest. Vendégem Gyömbér Gábor és Huszák Tamás, a Soroksár SC labdarúgói. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást. Hát először is gratulálok, mert azért ez egy hatalmas siker a csapat, és gondolom a ti életetekben is. Hogyan éltétek meg? Kezdem én, jó reggelt. Nagy volt az ünneplés, azért lehet tudni, hogy Soroksár nem minden évben jut be a legjobb négy közé a Magyar Kupába. Nagy sikerként éltük meg, hogy tovább jutottunk. Azért hozzá kell tenni, hogy szerencsénkre jó sorsolás volt a kupába, mert a Békés Csaba és a Puskás Akadémián kívül alsóbb osztályú csapatokat kaptunk. Viszont nem veszel az érdemből azt, hogy ez a Puskás Akadémia elleni meccs az igazi férfi munka volt. Mind a két meccsen 1-0-as hátrányból álltunk fel. Nagyon nagyot küzdött a csapat, úgyhogy nagy volt a boldogság. Azt gondolom, hogy lélekben az egy nagyon fontos, hogy ahogy említetted is, hogy 1-0-ás hátrányból tudtatok felállni. A 11-es párba ilyenkor hogy jön? Tehát már egy mentális előnnyel, vagy akkor hogyan tudtátok magatokat ilyen jól összeszedni? Nem gondolom, hogy bár ilyen előnnyel mentünk a büntetőkhöz. Azért, hogyha úgymond kihúztuk, tehát azért azt a kiütött szót én nem nagyon szívesen használnám. Ebben az esetben tényleg megdolgoztunk, ahogy Gábor is mondta. A 11-es az már, ahogy szokták mondani, lutri, tehát 50-50%. Igen, de azt gondolom, hogy oda nem mindegy, hogy állsz oda. Tehát, hogyha magabiztosan és elhiszed, hogy lehet itt valami, vagy egy kicsit tartva attól, hogy úristen, mekkora lehetőség kapujában állsz. Tehát, hogy azért mégiscsak sikerült ezen túllépnetek. Igen, de gondolom mind a két csapat izgult egyébként a büntetők előtt, ráadásul ugye a Puskás Akadémia, hogyha jól emlékszem, a tavalyi évben ugye pont büntetőkkel bukta el a kupadöntőt, de úgy érzem, hogy a csapat jól reagálta le, és magabiztosan rúgták be azok a játékosok, akik berúgták a büntetőt. Hogyan küldött titeket a pályára Lipcsei Péter? Mi volt az, amit mondjuk egy ilyen meccs előtt mondott? Azt, hogy igazi férfi munka volt. Hogy tudtatok felmenni rá? Mi volt az ő instrukciója? Hát azt tudni kell azért, hogy a mérkőzés előtt volt egy olyan 4 hetünk, ahol szerda-vasárnap játszottunk folyamatosan. Ugye előtte, még a Puskás Akadémia előtt András idején játszottunk kupameccset, rengeteget utaztunk, kevesebb időnk is volt pihenni a mérkőzésre, ugye mi vasárnap játszunk a bajnoki mérkőzéseinket, eléggé fáradt volt a csapat, megviselt volt a csapat, de egy ilyen mérkőzésre igazából nem kell plusz motiváció, van egy NB1-es ellenfél, egy jó csapat, ez igazi kihívás számunkra, fiatal, ambiciózus csapatunk van, szerettük volna megmutatni, hogy alkalmasak vagyunk arra, hogy ott legyünk a legjobb négybe. A mester is csak annyit kért, hogy játsza ki magában mindenki, amit tud, amit bír, ameddig bírja erővel, mindenki tegye oda a maximumot, és még egyszer mondom, csapatszinten nagyon jól dolgoztunk, és hála Istennek kihúztuk a büntetőkig, és ott pedig higgadtak voltunk, és tovább jutottunk. A Magyar Kupa egyébként más sorozat, más feeling, mint a bajnokság? Tehát itt egy kilépési lehetőség, megmutathatja magát a csapat? Tehát talán azért ez egy kicsit úgy ott motoszkálhat a fejekben, nem? Vagy nem, ti nem éreztétek ezt? Nyilván egy picit másabb, talán egy picit máshogy is áll hozzá minden egyes játékos, a csapat is. Meg hát arról nem beszél, hogy ez 2 meccsen dől el, tehát nem kell annyit talán kockáztatni egy-egy mérkőzésen. A 2 meccs alatt azért vagy könnyebb, vagy nehezebb, de más azért a továbbjutás esélye, mint mondjuk egy sima bajnoki mérkőzés. Viszont ugye jön majd az elődöntő. Hogyan készültök erre? Ugye a Honvéddal fogjátok majd játszani jövő szerdán, tehát nincs is messze. Még nem igazán készültünk ebből, először vasárnap fogunk játszani a Vasassal, sorban haladunk, a következő mérkőzéssel foglalkozunk, utána nyilván ki fogjuk őket elemezni. Sokan azért láttuk már meccseiket, tudjuk, hogy milyen erőt képviselnek, de egyenlőre még konkrétan nem foglalkoztunk velük. Akkor nézzük, hogy mi lesz ugye a bajnokságon. A Vasassal játszotok, ők a 4. helyen állnak, ti most a 6. Hát azért olyan nagy különbség nincs köztetek. Hogyan készültök most erre a meccsre, és megjön-e ilyenkor az étvágy arra, hogy még több sikert elérjünk, hogy igen, képesek voltunk egy Magyar Kupában egy NB1-es csapatot megverni, akkor most gyerünk, menjünk följebb. Hát igen, ki szeretnénk használni azt az érzelmi töltetet, azt a pluszt, azt a hullámot, meg szeretnénk lovagolni, ami most a csapat tartózkodik, hogy tovább jutottunk ugye a kupába, és hétvégén, hála Istennek, Monor ellen sikerült nyernünk a bajnokságba. Igen, a Vasas üldözői vagyunk, közel vagyunk hozzájuk, esetleges győzelmünkkel akár meg is előzhetjük őket. Nagyon fontos mérkőzés ez a hétvégi, úgyhogy gőzerővel készülünk, bár ugye ma lesz az első edzésünk, úgyhogy valószínű, hogy most már előjön a Vasas elleni taktika, vagy a felkészülés. Amiről egy kicsit elkéstek talán azzal, hogy most itt vagytok, úgyhogy még egy kis plusz pihenőt kaptatok. Említetted azt, Gábor, hogy
ez egy fiatal alakuló csapat. Mi az erénye most ennek a csapatnak? Mi az, amit úgy látjátok, hogy már nagyon jól megy, és mi az, amire még egy kicsit készülni kellene? Én úgy gondolom, Gábortól igen, kérdezted, csak arra így vissza. igen, én úgy gondolom, hogy a csapategységben van az erőnk. Nem mondanám, hogy kimondottan nagy egyéniségeink vannak, viszont csapatként nagyon jól tudunk úgy gondolom együttműködni. Fiatalos csapat, ugye a Fradival elég szoros az együttműködés, onnan kapunk fiatal játékosokat, akik nagyon jól be tudnak épülni a csapatba, segítik a csapatot, nyilván ez nekik is egy fejlődési lehetőség, nekünk is sokat segítenek, és én azt gondolom, hogy magában az öltözőben van nekünk az erő, hogy nagyon jó társaság alakult ki. Gábor, te is így érzed ezt? Igen, és az, hogy fiatalos is a csapat, ez egy kicsit úgymond hátrány is, mert vannak olyan mérkőzések, amikor nem megy úgy a csapatnak a játék, vagy idegenbe játszunk, és mondjuk úgy áll az eredmény, hogy lehet, hogy egy ponttal el tudnánk jönni, de ez a fiatalos lendület, ez a hév, hogy mindenáron szeretnénk nyerni, néha belevisz minket olyanba, hogy sajnos az utolsó negyed órában, utolsó 10 percben kapunk egy gólt, és vereséggel kell eljönnünk. Hogyha ezeket megtanuljuk, ezeket a mérkőzéseket menedzselni, akkor még szebb jövő állat előttünk. Ki az, aki ilyenkor segíteni tud a fiataloknak? Ki szokta átvállalni ezt, hogy egy picit segítsen nekik a csapatban, vagy ezeket a fiatalos lendületeket egy kicsit letörje, vagy egy kis rutin még hozzátegyen? Ki szokta ezt átvállalni, vagy ki? Ez a mi feladatunk lenne. Igen. Megvan a csapatban azért az a gerinc, az a mag, ami a kicsit idősebb játékosok, akik már vannak olyan tapasztalt játékosok, NB1-es múlttal, hogy magunkra kell vállalni ezeket a dolgokat. Ez néha sikerül, néha nem. Igyekszünk ezt megoldani. Ugye amikor sok-sok fiatal játékossal, amikor beszélek, azt mondják, hogy nem mernek annyira beszélni, nem mernek annyira kérdezni, és ez biztos a felnőttektől, az idősebbektől is függ, hogy mennyire engedik. Ti hogy adtok teret a fiataloknak? Mennyire érezhetik magukat úgy, hogy igen, itt ők partnerek, és fontos a szerepük? Nálunk nagyon családias a környezet, szóval itt én úgy gondolom, hogy aki igazol hozzánk jön, már az első héten úgymond ki tud nyílni, mind az öltözőben, mind a társaságban. Nem nagyon szabályozzuk ezeket a dolgokat, nyilván mindenkinek megvan a véleménye, mindenki tudja megfelelő keretek között, hogy hogyan lehet a saját véleményét kinyilvánítani, hogyan lehet kérdezni. Mi ebben nagyon segítőkészek vagyunk egyébként. Lipcsei Péter 2017 óta vezeti a csapatot. Mi az, amiben ő mondjuk mást hozott? Mi az, ami az ő stílusa, és ami meglátszik a csapaton? A szakmai stábra is értendő ez a fiatalos lendület. Ugye ők is még a pályájuk elején járnak, de azért már sikereket értek el a Fradinál, például a Fradi második csapatánál, ugye ott is már MB3 bajnoki címmel büszkélkedhetnek. Hát a mester egy nagyon jó indulatú, próbál a játékosokkal úgymond baráti kapcsolatot kialakítani, de viszont a másodedzője, a Diana pont ez az ellentetje, nagyon jól kiegészítik egymást, hogy egy kicsit ez a szerb mentalitás, oda tud keményen szúrni, hogyha látja, hogy kicsit elengedi magát a csapat, vagy probléma van. Úgyhogy maga az egész szakmai stáb egy olyan fiatalos lendületet ad az egész csapatnak, ami így jól működik jelen pillanatban. Te is így érzed? Mert azt gondolom, hogy ezért ez egyénenként változhat. Így érzem én is, azt tudni kell róluk, hogy maximalisták, tehát a kapusedzőn, erőnléti edzőn át mindenki, és úgy gondolom, hogy ez a csapatra is átragad egyébként. Nem csak edzéseken, hanem mérkőzéseken is nyilván ez a vehemencia, hogy így fogalmazzak, megjelenik. Milyen lehetőséget adhat akár nektek, akár a fiataloknak az, hogyha mondjuk a Magyar Kupában még tovább tudnátok menni? Vagy egyáltalán az, hogy már az elődöntőben megmutathatjátok magatokat? Fontos-e valakinek ilyenkor az, hogy felfigyeljenek rá más egyesületek? Nagyon fontos. Hát vannak olyan fiatal játékosaink, akik karrierjük elején állnak még, óriási kiugrási lehetőség egy ilyen akár egy Puskás Akadémia elleni 2 mérkőzés, vagy most a Honvéd elleni mérkőzés, meg lehet mutatni, hogy mire képes az ember, és akár szakmailag jövőre már egy szinttel feljebb játszani. Ugye azt említettem, hogy most a 6. helyen álltok a bajnokságban, és azt néztem, hogy a Vasas a 4. és 2 pont van csak köztetek. Akkor, amikor a szezon elindult, akkor mi volt a célkitűzés? Volt-e valami, hogy jól lenne nekünk itt és itt végezni, és ez változik-e ilyenkor, amikor fú gyerekek, úgy látszik, hogy tényleg kezd összeállni ez a csapat, tehát a Magyar Kupában is milyen jól szereplünk. Van-e ilyen? Megjön az étvágy, és akartok egy kicsit többet. Van-e valami célkitűzés, amit ilyenkor megmondtak? Tehát mi volt az alap, mondjuk?
célok és éhség nélkül úgy gondolom nem is lehetne nekifutni egy ilyen bajnokságnak. Az előző évben 8. helyen végeztünk, az elsődleges célkitűzés az volt, hogy kicsit feljebb lépjünk a tabellán. Nyilván ez sikerült. Azt tudni kell, hogy a szezon nagyon-nagyon jól kezdtük, viszont utána jött egy kisebb-nagyobb hullámvölgy, ami miatt Azt, hogy ez visszacsúsztunk. kikerülhetetlen egyébként minden csapatnál, nem? Sajnos igen, ezt mi is tapasztaltuk, igyekszünk ezt elkerülni. Ami ebben a egy hónapban még hátra van, azt mindent szeretnénk megnyerni, minden mérkőzést, amit lehet, tehát szeretnénk nyilván feljebb lépni. Fiúk, hát én sok sikert és kitartást hozzá, és hullámvölgy nélküli időszakot, úgyhogy köszönöm szépen, itt voltatok. És köszönjük szépen.